lehet mindig színnel felcserélni, vagy eszközzel. Tehát nem radírozok, hanem az új szín kijavítja a régit. Tegyük föl, hogy az első vonalhálónak részei használhatók, részei meg nem, akkor a jó helyen megyek végig, de most is a háttérmetszék kell. Tehát szükségeltetik, hogy maguk lássák itt a peremeken túllévő világot. A mi esetünkben ez a túlvilág az a drapéria, piros padló, mindenféle esemény, ami a padlón történik. Így. Tehát kell a mélységi hatáshoz, most a jobb oldalon építkezem, kell mindenképpen háttérmetszék. Nagyon szép ez a modern rajzolás közben, ami többet ér, mint a fénykép, egyre jobban beleélem magam a világába, tehát ez a vonal találkozik az alsó szinttel, a rendszer. Na ezt kellett még, ezért kezdtem el, hogy a háttérmetszékek, ami most a drapériának a rendőri szerepeljenek a tessék, ezek kellene takarásos